Jó napot kívánunk, hölgyek és uraim! A máma nagyon büdösen büfögtem. Mai híreimben a következők lesz. A tér drágállotta a fos árát, ezért kiállt a falu közepére, és mindenki előtt a volagában nyomott egy fűrészt. Ezt a riportálók fel is vette az újdonsült Panasonic Fix. Ó, pakja! Mondjál valamit? Ja. Elvoltam a piacon, vettem ganét, kurva drága. Akkor hagyja drága! Jaj, ne! Mi történik itt velünk? Ne! Mi történik itt velünk? Nagyon fáj! Mennyibe került a gané? Drága, 10 dinár. Jaj, ne! Mi veszünk már ma? Ganét! Sajnáljuk ezt a nagy részvételt, ami máma történt, de fáj rá a faszunk. Mennyi téni befosott a pelenkájába, de közben begörcsült a bal füle is. Arról panaszkodik a gyógyszeresnek, hogy nem hatott a Viagra, amit vett a múlt héten. Sport. David Beckham akkora pofont kapott Chuck Norris-tól, hogy a dédereg apja falábát szapogatta, annyi volt már a sportból. Pontos idő és időjárás 9 óra hosszá. 40 másodperc. Elfussolsz, mert szart nyomok a vonatodban. Tudom, Pestike, nem tudok olvasni. Másodperc, hónap, buzlán, nyári hó fog esni. Kérem, ne menjenek ki a házból, mert lehet, hogy a seggük a fejükre kerül.